volt vagy 4 év, hogy minden ilyen internet média hanguló elmondták, jön a mobil. Ez a mobil éve lesz. Most már a mobil az itt van, és itt kurvára nem történt soha semmi áttörés, aztán egyszer csak tényleg megjött a mobil, és így átköltözött az internetes forgalom jó része a mobilra egy év alatt. És kicsit ilyen volt ez az intézményi sztori is nekem most így a kriptóban, hogy most már jönnek az intézmények. Hogy várhatóan, amit mindannyian érzünk, hogy valami nagyobb volumenű változás lesz itt a gazdaság működésébe, akkor meg egyértelmű, hogy a BTC ebből a struktúrából ki fog mozdulni, amiben a mostani tudati szinten van, mint ami az emberek fejében itt tudatilag benne van. Nem a toppot kell nézni, mert az nagyon befolyásolva van az eufória és a retail által. Innentől kezdve azok közötti távolság meghatározása és 4 éves ciklus kikiáltása az eléggé, hát hogy mondjam, bagatel. Én ezt így gondolom. Újra itt vagyunk, kriptós arcok, és újra itt van a csodás csapat. Először is Schulz Gábor, yeah! Hi. Várjatok, teszek egy ilyet. Ez már valami lapokású. Ugye? Megtaláltad a hangeffektet, az egyedüli volt a gépen. Így, igen, ez konkrétan itt van minden alkalommal előttem, na mindegy. László Gábor alias Lasszika. És itt van velünk Pinke Attila is. De másképp szólt nálam. Esküszöm. Na látod? Esküszöm, ez olyan motiváló volt, mint a tavalyi Crypto Performance. Ez már a 2026-os fejlesztés, Kornél? Ez már ez már az upgrade. Ez már az upgrade. Egy hónapig az AI dolgozott a Kornélnál, de összerakta, tehát ez az új set. Figyelj, nem tudom mennyibe került, minden forintot megért. Ugye? Ingyenes volt. Kormány megbízásából. Elment a kriptós vagyonod, de meglett. Ennyi. Na és itt vagyok én is, Kalocsai Kornél. Hello, Kornél! Hello! És neked nincsen effekt, mondd már egy... Kihagyhatatlan lesz már. Nem volt magasra téve a léc, de azt se sikerült megugorni eddig. Ez aztán a minőség. Biztosra megyünk, figyelj. Visszaforgattuk a pénzt, amit 2025-ben csináltunk kriptóból. Ennyi lett. Srácok, hogyha ez az én videóm lenne, ez a Baki parádéba menne. Hülye vagy, ez a legjobb rész. Ez az éles, ne viccelj már. Minek tegyük bele a Bakiba? legjobb ilyen impulzust, vagy ilyen legjobb ráhatást, azt egyszer tudsz először csinálni. Ez már az. Nem mondanám húknak egyébként. Gyerekek, ez nagyon kemény. Na, arra gondoltam, hogy a mai alkalommal egy kicsit, ha már egyszer évelején vagyunk, akkor csináljunk egy év végi összegzést, tehát 2025-ös évről, hogy mik a tapasztalatok. Aztán nézzünk bele a 26-ba, hogy ki mit remél, ki mit lát, hogy mi lesz velünk. Azon kívül, hogy mind meghalunk. Ez kormányváltás. De várj már, most? Nem most halunk meg. Nem, az Már most. De... Na, kezdjük a 25-ös évvel, tehát egy kicsit foglaljuk már össze, hogy ti mit tapasztaltatok a 25-ös évből, szerintem ez egy tök érdekes év volt minden szempontból, de hogy alapvetően a tanulságokat kellene levonni belőle, hogy mi az, amit tapasztaltunk, és annak mi a tanulsága. Attila, kezdtem most szerintem. Jó, oké, belevágok. Egyébként úgy kéne csinálni, hogy tudod halottról, vagy jót, vagy semmit, tehát a 25, mindegy, szóval... Ezt kippelhetjük az egész Nem, viszont szerintem egyébként ez fontos tanulsága volt a 25-ös évnek, hogy nyilván különböző sémák szerint próbáljuk ugye mindig a jövőt valahogy belülni. Ugye mindig én is azt szoktam mondani, hogy ne próbáljuk azt, hogy most akkor tutira mi fog történni, majd fél év múlva azért, mert ekkor vagy akkor hasonló helyzetben ez történt. De a 25-ös év bizonyos értelemben megerősítette azt, hogy egyfajta változás van a piacon, és ez most már nagyon érződött is. Tehát volt egy időszak, amikor éreztük, hogy az intézményi, a más hozzáállás, hogy máshova kerül a kriptó, átrendeződés van, de a 25-ös évben lehetett igazából érezni ennek a hatását ebbe az igazi manipulatív kenguru piacban. Valamint azt, hogy tényleg, hogy az ember ne előre döntse el a dolgokat, hanem hogyha változik valami, akkor tudjon
lépni, sokkal rugalmasabbnak kell lenni a kriptóban, de hogyha viszont azt nézzük, hogy értek végét a különböző szakaszok, akkor meg semmi új nem volt, mert hogyha napokra lebontjuk, hogy hol kellett volna, ha a régi ciklusos időszakot nézzük, akkor centire ott nem tudom, hogy október elején oda jött ki az időszak, és konkrétan onnantól azóta megyünk lefele. Ez nem jelenti azt, hogy nem lehet megint egy új forgatókönyv 26-ban, és jöhetünk itt vagy ott vagy amott föl, tehát nem kell annak végigmenni, de szerintem ami legyen tanulság sok embernek, maga, hogy hogyan osztja föl a portfólióját, mert akik így nyakig altban ültek és beragadtak, azok nem láttak túl jól, tehát szerintem érdemes átgondolni a stratégiát, a realizálásokat, hogy ne üljünk bele csak azért úgy dolgokba, hogy biztos tutira fölmegy, mert Q4 és nagyon föl fog menni és jó lesz, hanem igenis fokozatosan fölfele menjél tutira, legyen biztosan profitot, hosszú távon gondolkozzál, és mindig egy valamennyit kiraksz profitba, akkor hosszú távon úgyis több lesz belőle, nem kell rögtön kimaxolni egy fölmenetelbe, és a másik az, hogy ha el kell dönteni, hogy kriptózunk, akkor van az a megoldás, hogy akkor BTC DCA, és akkor akármi történik, hosszú távon reméljük jó lesz, de hogyha te egy ilyen kicsit szofisztikáltabban csinálod, nyitsz kockázatosabb ugye altok fele, akkor meg nem ez a beleülöm stratégia, hanem akkor figyelem a piacot, és aktívabban részt kell venned, hogy ne égesd meg magad. Szerintem ezek fontos részei voltak 25-nek, amire egy kicsit jobban rávilágított, mint az előző időszakok. Abszolút egyetértek veled. Teljes egészében. Még lehetne hosszabb a lista, de majd mondják de a fiúk. nem, ez tök jó tapasztalati összegzés volt. Gábor? Teljesen egyetértek Attilával, tehát az, hogy így az intézményi megjelenés a piacon. Pont azon gondolkodtam, hogy ez lehet nektek nem mond semmit, de van egy olyan rendezvény, hogy Internet Media Hungary. Régen szerintem ez ilyen sokkal nagyobb durranás volt, azt se tudom, hogy még létezik-e, de ide mentek így kb. Az ilyen online marketingipari ilyen résztvevők megnézni az új trendeket, és akkor ott egymásnak tartottak előadást, meg be lehetett rúgni. Nagyjából ennyi volt így a... Vagy ha valaki a szervező néző, biztos örülni fog neki. De hogy volt vagy 4 év, hogy minden ilyen internet média hangudó elmondták, jön a mobil. Ez a mobil éve lesz. Most már a mobil az itt van, és itt kurvára nem történt soha semmi áttörés, aztán egyszer csak tényleg megjött a mobil, és így átköltözött az internetes forgalom jó része a mobilra egy év alatt. És kicsit ilyen volt ez az intézményi sztori is nekem most így a kriptóban, hogy most már jönnek az intézmények, most már az ETF-ek itt lesznek, jönnek tényleg most már, és akkor tavaly előtt se, azelőtt se, meg még mindig visszadobják az ETF-et, meg még mindig nincs semmi. Aztán 2025 elején meg beözöllött így az összes intézmény, ETF-fel, Trumpos VLF-vel, minden szírszarral együtt, teljesen ledominálták a piacot, meg teljesen szét is cseszték a piacot igazából. Most már így visszatekintve azért eléggé ilyen tisztán látszik, hogy mennyire megváltoztatták az egész dinamikáját. És amit szerintem így benéztünk, meg sokan benéztek, az az, hogy ezt a fajta piacot, ezt nem lehet ugyanazzal az attitűddel, meg ugyanazzal a keretrendszerrel kezelni, amit eddig használtunk a kriptopiacon. Sokkal komplexebbé vált az egész, tökre megváltozott. Volt egy ilyen 2025-ös összefoglaló, valami ilyesmi volt a címe, hogy 2025-ben nem így az esés volt a legfontosabb, hanem a változás. És ezt most is így gondolom, hogy a 2025-ös évnek a legnagyobb tanulsága az kell, hogy legyen mindenkinek, aki ezen a piacon akar még valamit csinálni, hogy tökre megváltoztak a játékszabályok, szóval, hogyha a 2024-es bitcoin ciklusos, ilyen úgymond old school kriptós hozzáállással fog valaki most piacra lépni, az ugyanúgy meg fogja szívni, mint 2025-ben, mindegy, hogy felfelé vagy lefelé megyünk. Szóval, hogy egy csomó mindent át kell állítani szerintem fejben, jobb lett volna korábban nyilván, de hogy ez most már így tisztán látszik, és ilyen sokkal rugalmasabban kell kezelni, akár befektetés, akár kereskedés oldalon, sőt, még oda is egyébként hajlandó vagyok így elmenni, vagy arra is szívesen kinézek, hogy akár a kriptopiacon kívül. Tehát az, ami most így zajlik így a világpolitikában, majd úgyis a venezuelai sztoriról is gondolom fogunk beszélni, de hogy van egy csomó olyan lehetőség, aminek van hatása a kriptopiacra,
egyfolytában foglalkozunk vele, mert nem tudsz nem foglalkozni vele, mert kb. Mindennek hatása van a kriptopiacra, és hogyha van egy tisztánlátás most más iparágban, részvényben, nemesfémben, olajban, tök mindegy, akkor érdemes azt lekereskedni. Hogyha valakinek így ez ez egy szíve vágya, és így mindenképp akar csinálni valamit, akkor nem feltétlenül a kriptopiacot kell ütni akkor is, amikor egyébként nem történik semmi. Szóval nekem ezek voltak talán az ilyen legnagyobb ilyen meglátások, aztán majd meglátjuk, hogy ez mennyire kifizetődő idén. Lassika? Itt, ahogy a többiek beszéltek, elég sokat gondolkodtam, hogy mit is mondjak, mert pont tegnap volt a kriptomise, és abban pont ezt kérdezte tőlem Mókus, és vagy 10 percen keresztül igazából prédikáltam arról, hogy hogyan tanultam, mik voltak azok, amik nem voltak jók, és ehhez hasonlók. Megpróbálom ennek a rövidített változatát átadni, hogy azért átmenjen, hogy nagyjából hogy gondolkodok így a tavalyi évről, és hogy mit gondolok így általánosságban magáról a kriptopiacról. Én azt gondolom, hogy amit elmondtak itt az előttem lévők, az teljes mértékben valid, a piac az evolválódik, de bennem az is motoszkál, hogy a történelem nem ismétli önmagát, de rímel. És valami ilyesmit érzek most is a levegőben, tehát, hogy nem lesz minden egyes ciklus pontosan ugyanolyan, és mindig lesz valami változás. Akárcsak, hogyha megnézzük a mostani ciklust, ami volt ATH felezés előtt. Mindenki azt mondta, jaj, nem lesz ATH felezés előtt, az mindig utána szokott lenni, erre megdőlni látszik. Akkor a következő, nem is tudom, nagyon sokan várták azt, hogy az altok mennek, jelenlegi állás szerint az altok nem mentek még, pedig mindenki azt mondja, hogy jaj, az altok azoknak mennie kell, mielőtt vége van a ciklusnak, hozzáteszem, én is erre teszem a voksomat még mindig, de minden egyes ciklus valamilyen módon az előzőhöz képest más. És amit Gábor mondott, azzal tökre egyet tudok érteni, hogy az újdonságokra föl kell készülni, a változásra föl kell készülni, és folyamatosan evolválódni kell a piaccal együtt, különben a piac az ki fog rázni. És hogy én hogy éltem meg ezt az egész 2025-ös évet? Voltak dolgok, amik tök pozitívak voltak. Voltak, amik nagyon negatívak, van, amit tök jól csináltunk, van, amit nagyon rosszul. A 2025-ös év talán egyik legmélyebb pontja nekem az az április 8-9 volt. Ott én is felültem erre a pánikvonatra, és én azt mondtam, hogy basszus, ez nagyon kemény. Ez rohadt kemény. És szépen lassan így elindult egy ilyen tanulási folyamat szerintem az utóbbi időben. Bennem is, hogy valamit kell változtatni, mert különben csak oldalazni fogok én is, mint a piac. És most jut eszembe, hogy elfelejtettem a tüzet lezárni, szóval kurva gyorsan én most el kell menjek. Mondani akartam, hogy valami ég a háttérben, de nem akartam belepofázni a monológ. Hajakra! Azt hittem, hogy füstgép vagy ilyesmi a hang. Hol nem zárta le a tüzet? Vagy milyen tűzről beszélünk? Nem tudom, de nem hangzott jól. De milyen gondolatai jönnek közben, nem? Tehát, igen, tudom, de hogyha púposodik az ajtó, mint a izében, a lánglovagokban, akkor majd kiabáljunk neki, hogy ne nyissa ki. Ja. Ez a hot topic volt abszolút, amit bedobott a végére. Hú, ez de kemény. Kornél, nálad? Mesélj egy kicsit akkor, hogy te hogy élted meg 25-öt. Hát kb. Ugyanígy. Egy kicsit átformázva más témákra, vagy egy kicsit jobban így leegyszerűsítve, az látható, hogy amit ti is elmondhatok, csak tényleg egyszerűbben megfogalmazva, hogy ez a piac már teljesen más piac. És hogy arra kell felkészülnünk, hogy kb. Ugyanúgy átalakul a kriptónak a működése, mint mondjuk a részvénypiacnak a működése, hogy nem azt fogja meghatározni, hogy ciklusok voltak, meg nem a felezés, meg a nem tudom én micsoda, hanem hogy a világpiaci változások, a világpiaci hangulat, az sokkal erősebb hatással fog bírni a kriptóra, vagy a bitcoinra,
mint korábban volt. Tehát, hogy elég erős lett a világpiaci dominancia, és ha még ebbe beleteszek egy teljesen más vonalat, hogy várhatóan, amit mindannyian érzünk, hogy valami nagyobb volumenű változást lesz itt a gazdaság működésébe, akkor meg egyértelmű, hogy a BTC ebből a struktúrából ki fog mozdulni, amiben a mostani tudati szinten van, mármint ami az emberek fejében itt tudatilag benne van. Ez sokkal inkább jobban elmozdul majd abba az irányba, hogy mi az, ami felé megy a világ, vagy mi az, ami a világnak a működését fogja főként mozgatni, és nem az, hogy akkor milyen a ciklus, meg hogy az altok mikor jönnek, meg stb. Szóval nekem 25-ről alapvetően ez a fő képem, hogy elindult a bitcoin esetében is egy óriási nagy változás, amit próbál mindenki lekövetni, és próbál struktúrálni, de hogy egyre kevésbé lehet majd ezt struktúrálni szerintem. Hát valami ilyesmi. Na és ti mit láttok 2026-ra? Vagy mi az elvárásotok? Vagy mit vártok 26 kapcsán? Akkor kezdem én megint, hogyha Jó, ezt az a tök jó, sort igen. pörgetjük. Igazából 26-ot most így, ha előre tekintek, olyan szempontból pozitívan várom, mert szerintem 26 lehetőségeket fog hozni. Mire gondolok itt? Ha a piac abba az irányba menne még egy ideig tovább, ahol éppenséggel most tartunk, tehát egy ilyen oldalazás és fölfele egy picit majd ismételten lefele, akkor 26 nagyon jó lehetőséget fog hozni. Én mindig azt nézem, hogy igazából, amikor már itt FOMO-val megyünk fölfel, akkor már nem tudsz olyan nagyokat csinálni. Mindig akkor tudod a profitot tök jól megalapozni, hogyha nagyon jó beszállókat tudsz találni. És a nagyon jó beszállók már baromi régen voltak, például a Bitcoin esetében, ugye ez visszavetíthető egészen a 2022-es év végére, utána már folyamatosan magasabb és magasabb és magasabb árfolyamon volt. És akár egy ilyen klassz lehetőség is lehet 26-ban, hogy tök jó beszállók lehetnek abban az esetben, hogyha valaki azt mondja, hogy azért fektetek bitcoinba, mert én hiszek abban, hogy ez, ugye semmi nem garancia, de hogy ez egy több százezer, egy dolláros eszköz is lehet, vagy valaki még nagyobb számot mond, hosszú idő intervallumban, tehát ergo a megalapozásokhoz ez egy jó időszak lehet. Ha pedig esetleg az történik, hogy mit tudom én, tényleg bejön az, hogy akkor új Fed elnök, meg félidős választások, mit tudom, és azon a ponton pedig már egy nagyobb föllendülés következik, akkor pedig ha trendnek megfelelően lépsz, akkor viszont ismételten lehet majd pont azért profitokat csinálni, mert hogy nagyobb lendületet tud kapni a piac. Tehát valamelyik irányba el kell írni a 26-nak, hogy ha jó bevásárlás éve lesz, akkor az a jövődet tudja megalapozni, hogyha viszont már ebben az akár egy második felében, vagy már nem tudom, QX-ben, nyilván nem akarok itt ilyen jóslatokat mondani, mert ezeket nem tudjuk, de valamelyik negyed évben megindulnak a dolgok, akkor meg az adhat lehetőséget. És hogyha az ember figyel arra, hogy ezekben a föllendülésekben él vele, és profitot is realizál, akkor magasabb lesz a portfóliójának az állása, mint akkor előtte volt. Tehát szerintem én 2026-ra így tekintek, és nyilván az, hogy folyamatosan figyelvén a piacot, hogy merre megyünk, és nem annyira túlvállalni. Tehát hogy én fontosnak tartom, hogy bármilyen helyzet is alakul a piacon, én biztos, hogy nem mennék all-in be. Ha bármilyen helyzet is alakul a piacon, biztos, hogy nem mennék all-in ki. Tehát, hogy ezeket a szélsőséges dolgokat nem, hanem mindig abba az irányba csinálnám én a DC-t, amerre a trend megy, és akkor ez nagyjából leköveti. Nem az a célom, hogy tökéletesen eltaláljam az alját, vagy tökéletesen a tetején, hanem az, hogy az alja környékén tudjak beszállókat találni, és fölfelé menet pedig profitot, mert nekem ez vált be az évek alatt, hogy így lehet szépen fokozatosan növekedni, és akkor nem kell nagyon kapkodni, nem kell stresszelni nagyon ilyen szélsőséges helyzetekben. Szóval én így állok neki most ennek az évnek. Annyira jó, hogy mindenkinek teljesen más a szemlélete. Te Attila inkább az ilyen kicsi lépések és pici behozások felé gondolkozol. Gábor, te inkább az altcoinok és abban lévő világok, illetve ugyanúgy az ilyen makroszintű elemzés. Lasszikat egyértelműen makro szempontból figyeled a dolgokat, és alapvetően én pedig inkább a trendeket próbálom figyelni, illetve a trendeket
meglátni, hogy akkor milyen irányba mozog az egész világ gazdasági szempontból, és annak azon belül hol van a BTC-nek a szerepe. De ez tök jó ez a nézőpontbeli különbségek, mert ugyanarról beszélünk, de mégis más szempontokból. Gábor, te hogy látod a 26-ot? Mit vársz? Mit vársz 26-ban? Mi fog történni? Nekem alapvetően ilyen pozitív várakozásaim vannak. Amiket Attila mondott, azok az ilyen katalizátorok, hogy jönnek a félidős választások, meg az új fedelnök, meg az inflációs nyomáscsökkenés. De azok a sztorik, amiket már tavaly is tudtunk ilyenkor, az szerintem továbbra is megállja a helyét. Tavaly egy csomó beszéltünk arról így közösen is, hogy ki mennyire hisz ebben az 4 éves ciklus elméletben, és én akkor is mondtam, hogy szerintem ez így döglött. Én tökre nem hiszek már benne, hogy ez a 4 éves ciklus ez így tartaná magát, és ez valahol arra is reflektál, amit így Lassika is mondott, hogy így fejlődött a kriptopiac, és sokkal jobban konvergál az ilyen hagyományos piacokhoz. Azok meg nem a 4 éves ciklus szerint működnek, hanem a saját gazdasági ciklusuk szerint. Szóval, hogyha ezt az egészet így leredukáljuk erre, akkor igazából az van, hogy nagyjából az a várakozás, hogy a bika piac az elhúzódik, és áthúzódik majd 2026-ra, az szerintem továbbra is megállja a helyét. Nekem ez az alapvető várakozásom. Nyilván majd, hogy ez hogy jutunk el egy magasabb all-time high bitcoinig, vagy egy altcoin seasonig, ott azért lehetnek még érdekes kanyarok a sztoriban. De úgy például ez a szombati venezuelai sztori, ez is a piacnak egy részén pánikot okozott, nekem meg egy ilyen, tehát hogyha csak ilyen befektetői szempontból nézed, és most veszed azt a képletből, hogy egy ország egy másik országban így katonai akciózik hétvégén, tehát hogy csak befektetői szempontból nézed, akkor az van, hogy így hosszú távon ez egyébként így jó. Ami így tök szarul hangzik, meg lehet ezért így ilyen erkölcsileg így pálcát törni majd így a kapitalista befektetők fölött, de Trump teljesen tisztában van azzal egyébként, hogy tudja megőrizni a hatalmát, hogy tudja felfelé nyomni az árfolyamot, az inflációt meg lefelé, és pont így a félidős választások miatt. Tehát, hogyha valamire tennék sok pénzt, az az, hogy Trump a saját érdekeit bármi áron érvényesíteni akarja. Meg, hogy ő azt akarja, hogy rá úgy emlékezzenek, hogy great leader, great president, és hogyha bármire kéne fogadni 2026-ba, akkor erre tenném így a pénzem. Az emberek meg akkor fognak rá úgy emlékezni, hogy ő mekkora jó arc volt, hogyha itt a gazdaság az röpül, ingyen osztják a nyalókát, meg kolbászból van a kerítés. És ezt meg más úton én nem nagyon látom, hogy el lehetne érni, mint azzal, amit épp most csinálnak. Hogyha meg ilyen környezetben fogunk menni 2026-ban, akkor az ilyen kockázatosabb befektetési eszközök, kriptó, részvények, mit tudom én, mindenféle derivatívák, ezek is menni fognak. Úgyhogy nekem nagyjából ez a várakozásom, azért így sokat így, tehát mondjuk nem mennék el 3 napra úgy, hogy kikapcsolom az internetet. Tehát annyira vagyok magabiztos ebben a sztoriban. Csak így, hogy besúlyozzuk így a sztorit. De alapvetően pozitív a várakozásom. Na, Lassika, te hogy látod? Én leszek, úgy látszik, most az egyke gyerek itt a családba, vagy nem tudom, minek nevezzem. Én kicsit másképp látom a mostani helyzetet, illetve a jövőt illetően, hogy mi fog itt történni. Én 2026-ra várok még egy felfutást. Én ezt már régebb óta mondom, és most is tartom magam ehhez, hogy szerintem lesz legalább egy Dead Cat Bounce, de inkább egy új ATH. Nekem ez a véleményem. Simán lehet, hogy tévedek, de az én hátam ezt elbírja, úgy gondolom. Azzal kapcsolatban nem értek egyet, hogy szerintem vége lenne a 4 éves ciklusoknak. Ezt mondtam korábban is, hogy a ciklusokat nem toptól toppig mérjük, hanem ajponttól ajpontig,
És innentől kezdve az, hogy most a top az egy kicsit csúszik, az én olvasatomban az nem befolyásolja a ciklusnak a meglétét. Amúgy is a ciklusok, ezt már beszéltük korábban, a Depth Refi Cycle alapján is jönnek létre, azért több más komponense is van, de összességében amúgy minden egyes piac ciklikusan mozog, akár az S&P, akár az arany. Az S&P-nél 4 éves ciklusok vannak, az aranynál 8 éves ciklusok, és vannak 4 éves ciklus pivot point, vagy fél ciklus pivot pointok, most ebben nem menjünk bele, és hiszem és vallom azt, hogy a BTC is, és a kriptopiac is ezt a mintázatot fogja követni. Éppen ezért én próbálom úgy pozícionálni magam a 2026-os évre, hogy várom a legjobbat, de számolok a legrosszabbal. És... Tehát nem lehet, ezt nem lehet mondani, ez egy baromság. Mondjál, valljál szint. A vagy B, piros vagy kék, nem lehet ilyen hülyeség, Coelho idézettel lerázni. Én még egyszer mondom, 26 elejére én azt várom, hogy fogunk ATH-t ütni, viszont én utána recesszióval számolok. De figyelj már, hogyha új all-time high-ra megy a bitcoin, akkor megint csak megdöglött ez a 4 éves ciklus elmélet, nem? Vagy te honnan méred a ciklus? Nem. Hogyha megnézzük az ATH-kat, vagy bocsánat, a toppokat a különböző ciklusokban, majdnem, hogy olyan, mintha sörétes puskával lövöldöznénk. Volt Q4-ben 2-szer, vagy 3-szor, volt Q2-ben is, top, innentől az kezdve... oké, ebben igazad van, csak hogy akkor mivel méred? Az ajpontok közötti távolságot nézem. Az ajpontok közötti távolság, de akkor az októberi ajpont lenne a piacnak az alja, vagy hogy? 2022. novemberben volt az abszolút bottom, és onnantól számítva nagyjából 4 év, amikor én azt mondom, hogy a következő bottomot beütheti. Most, hogy előtte mennyire későn üti be az abszolút ATH-t arra a ciklusra a BTC, azt nem tudom, hogy mikor lesz, de hogyha egy picivel később, néhány hónappal csinálja ezt meg, de ugyanúgy a bottomot beüti mondjuk 2026 decemberében, vagy 2027 januárjában egy pici csúszással, akkor számomra a ciklus, mint elmélet, az továbbra is valid. De várj, akkor most nem genyáskodni akarok, csak nem értem. Kurvára próbálom megérteni. Csak hogy akkor azt mondod, hogy ha mondjuk a klasszikus ciklus elméletbe mész, akkor van 4 év bikapiac, meg 1 év medve? Úgy nem, számol. én úgy gondolom, hogy mindig az ajpontokhoz képest nézem. Tehát 2022 novemberében volt egy ajpontunk. Előtte 2018 decemberében volt az ajpontunk. Akkor ütöttük be a legmélyebb pontját az adott ciklusnak. És ezek közötti távolság, ez megegyezik mindig. Tehát, hogy majdnem hétre pontosan megegyezett. Várjál, mert hogyha 2022 novemberében volt, akkor az 2026 novemberében lenne az új ajpont? Valami ilyesmi, igen. Ez alapján igen. De itt ez csúszhat azért egy-két hónapot. December, november. Nem is akarok most én nagyon ragaszkodni ehhez, de ezt nem csak a BTC-nél lehet felfedezni, hanem ugyanúgy az S&P-nél is. Vannak ilyen cycle pivot pointok, amikkel érdemes számolni. Tehát, hogy nem a toppot kell nézni, mert az nagyon befolyásolva van az eufória és a retail által. Innentől kezdve azok közötti távolság meghatározása és 4 éves ciklus kikiáltása az eléggé, hát hogy mondjam, bagatel. Én ezt így gondolom. Tehát meglátjuk majd, hogy mi lesz. Hogyha január, február, március környékén beütünk egy toppot, én attól függetlenül még továbbra is azt fogom kiáltani, hogy 4 éves ciklus, csak nem amiatt, amiért eddig gondoltuk. Szóval, hogyha eddig azt hittétek, hogy ez a karácsony szar volt, várjátok ki 26. És ez mindez egyébként a Lasszikának, a Grinchnek köszönhető, aki ellopta a bikapiacot. Na, ez nagyon jó. Oké. Mindegy, lekereskedem, de ha nem így lesz, akkor te vagy a hibás. Ezt már megszoktam. Figyelj, néha a komment szekciójukba megyek, hogy is mondjam, ihletér. Feltöltődni? Persze. Figyelj, ha már az enyém is olyan katasztrofális, legalább érezzem magam jól, hogy nem csak engem utálnak ennyire. Vannak kemény, vannak. Figyelj, a tegnapi, ez teljesen ide nem illő, csak így a mentál állapotról. Figyelj, ezt fölolvasom. Mert gondolom nem láttátok Instán, hiába rakok ki kurva jó sztorikat, nem olvassátok. Én szoktam még. Volt egy csávó, akit megpróbáltak beszkemmelni. Van egy ilyen Telegram alter egóm, nem Kripto János, Kovács János. Tényleg, igen.
nem tudom letiltani, mert minden elképzel. A Mert Telegram ő az igazi. karikál. Nem csoda egyébként. De várjál, és valaki írt, hogy ha-hó, jó estét, ez az ön fiókja. Írtam, hogy nem, ez egy scam. Kérlek, tiltsd le minél előbb, el akarja lopni a pénzed. Eltelik 2 óra, ha te vagy az eredeti, azt mivel tudod bizonyítani? Én meg csak annyit írtam, hogy maga ön? Nem tudom. Zseniális. Nem tudom, nekem Jó, tényleg nehéz kedvenc... helyzetben vannak egyébként, de oké. Igen. Mi nincsenek nehéz helyzetben, bassz meg, hát Kovács János néven fut a csávó, kim van, érted, minden kurva csatornán ilyen validált kék pöttyel, hogy Schulz Gábor, make it count, így nem lehet elhibázni, de még az is egyébként lehet, hogy egy ilyen clue lenne, egy ilyen jel, hogy ez egy kamu, hogy az van a biójába írva, 10 éves tapasztalat a kriptopénz kereskedésben. Magyarország egyik Ennyi. Tehát ez azért Még sokat oda tud, Hát, jobbleg, akár még. Ez egy kicsit árulkodó szerintem. Na mindegy. Nem Bocsánat. tudom. Ez még a régi időkben volt, amikor még beszélgettem emberek, és mondta, hogy hát a bitcoin én is, ami 2007 óta veszem. Jó, neked mondom. Tehát, De jó neked. És hol parkol a jachtod Monakóban? Nem tudom, nekem a kedvencem az, van egy ilyen visszatérő, már Pokémonnak nevezem, vagy mémnek. Az egyik csávó, akárhányszor beszélek a bankrendszerről, hogy mennyire szar, előjön, és azt mondja, hogy te dologtalan zsicigeci, vagy valami ilyesmit szokott mondani. Latika kommentjei azért keményebbek szoktak lenni, mint nálam. Azt már megfigyeltem. Mélyebb a merítés ezekkel a Conteus. Jó, de figyelj, a cuccokkal. TikTok az egy örök métej lesz szerintem ilyen téren. Tehát a rupotlanok az már eléggé, hogy is mondjam, érlelődik bennem. Végtelen anyag gyűlt már a ruppótlanok 2-höz egyébként. Mindenesetre az legkeményebb? biztos... Ja, bocs, igen. Nem csak már kérdeztem, hogy mondjad. egyébként, ha a komment szekciót nézzük, hogy mi a tapasztalat nektek, akkor a TikTokon a legkeményebbek, vagy az Instán? Messze. Változó, YouTube vagy Szerintem. TikTok? Mert az, hogy én a nagy videók alatt elolvasom, amit a YouTube-nál van, és ugye azokra válaszolok, de az összes többit én meg se nézem idő hiányában. Tehát Írogassatok nyugodtan Attilának, lesz és ez így is hallja. van, mindig elmondom, hogy a YouTube nagy videót beszél, de ne várjátok már tőlem, hogy a Facebookon, a TikTokon, nem tudom, ott nyilván ott is közé tesszük főleg a sortokat ugye ezeken a területeken, de hogy az ilyen információforrás meg ki hol van, de nem tudom ezt egyszerűen lereagálni, mert egész nap ezt nézném. Tehát nincsen rutinom és összevetésem. A YouTube alatt, a nagy videó alatt aránylag azt mondom, hogy tisztelt a kivételnek, de hogy kultúráltabbak szoktak lenni. De ezt azért mondom, hogy de az úgymond kezelve is van, ott ugye tudok reagálni a dolgokra. De a többi az ilyen vadhajtás. Tehát most már lehet, hogy megnézem az én videóim alatt is, hogy mik vannak, biztos, hogy is jókat rögök. Majd én megnézem, majd kiválogatom a jobbakat. A best of-ot küld már át, hogy figyelj, ezt nálad találtam ezt a gyomot. Hát én azt szoktam csinálni egyébként, hogy a TikTokon, amíg így a korközönséget elérjük, az, mit tudom én, az ilyen 20 000-es nézettségek szoktak lenni, kb. Nekem annyi sose És- volt. És Mindenket nem tudom Csak elérni. akkor nem kell vele foglalkozni. Van egy nagy ötletem, 1000. És akkor kész, megvan. Tehát én nem láttam még 20, de mindegy, mondjad. Mesélj, hogy milyen ott fönt lenni, mert itt nem hallod, semmi levegő nincs. Nem versenyzek, csak mesélek egy sztorit gyors. A Nekem Revolutor 100-tól sztori... kezdődik, mondjad, Lacika bátran, bírja a hajam. Nem, az volt, esküszöm, nem direkt volt. Tehát így kezdem. Kiraktam egy videót arról, hogy a Revolut és ez a validátoros balhé, stb. Megszűnik a magyarországi kriptoszolgáltatás a Revolutnál. És nem tudom miért, lehet azért, mert kormánykritikus az arcomra van írva, vagy nem tudom, de Azért. hogy azonnal megjelentek a politikai szekértáborok, és egymást kezdték el kurva anyázni. Tehát az volt a kedvencem. És csak emiatt kvázi, hogy a politikai contentnek minősítették az emberek, így valami 550 000-ig elment a videó 3 nap alatt. Hát de az meg úgy Úgy volt az végre egész, meg lesz az megtekintésem annyi szerintem. mondjuk szerintem ezt az egész validátori sztorit nehéz úgy tálalni, hogy ne legyen politikai ilyen hangulata a dolognak, de hát az egész videó ilyen volt. Igen, ez Szóval- valid. Aztán ne csodálj. Szóval csak azt akartam mondani, hogy kb. 20 000-ig az szokott lenni, hogy ilyen értelmes kérdések meg hozzászólások jönnek, és hogyha nagyobbat megy a videó, és akkor elkezdi kiszolgálni így a For You-ba, meg mindenhova, ott aztán jön minden. Úgyhogy az ilyen mentálhigiéniám az szokott lenni, hogy olyankor kiszállok így a
a kommentelésből, és akkor visszanézek mondjuk ilyen 1-2 nappal később. Mert hogy ott tényleg így, nem is az szokott lenni így probléma, mert hogy azokkal még szívesebben foglalkozik az ember, akinek meg nem értése van. Tehát akinek kérdései vannak. De a TikTok azért egy olyan platform, ahova csak így elküldeni egymást a picsába is járnak az emberek, és egy csomószor egyébként olyan dologra reagálnak, amivel nem tudsz mit csinálni, most így, érted, miért nincs hajad, én miért hadonászok a kezemmel, nem tudsz beszélni, nem tudom én. Tehát hogy ezek ilyen tök standardek. A kedvencem az, hogy lehet így beszélni, hogy nem veszel levegőt. Tudod, vágás, meg, de hogy így most ebből nem menjünk bele. Szóval, hogy ebből... Gyöngyhalász voltam 7 évig. Végtelen, nyilván 8 perces makro videót egy levegővel szoktam elmondani. És ez egyébként ez tök standard, szóval ezzel most nem nagyon tudsz mit csinálni, meg nem is kell ezzel foglalkozni. Szóval így azt szoktam, hogy így az ilyen korközönségnek így ott így válaszolok, meg kommunikálok, szóval amikor látom, hogy így elszabadult így a ménes, akkor én is így bedobom a gyeplőt, hogy... Hát de figyelj, amúgy is, amikor a korközönségben is azért tudnak eléggé cifrákat írni, tehát az utóbbi időben, amikor beszakadt a piac, és mindenki szeret felelősséget vállalni, és nem a kicseszett kriptoinfluencerekre áthárítani a felelősséget, akkor azért meg szokott mutatkozni, hogy a core kriptoközösség is úgy el tud küldeni melegebb éghajlatra. Ja, persze, szerintem nagyon sok ilyen toxikus arc van, őket így lövöldözöm kifelé, így kíméletlenül, tehát mindenki mondja, hogy én nem zárok ki senkit, dehogy nem. Tehát, hogy így nagyon, nagyon gyorsan el lehet érni azt a státuszt, hogy így ne akarjam látni, amit írsz, meg ne akarjam hallani, amit gondolsz, mert hogyha olyan stílusban adja elő, akkor nem vagyok kötelező, vagy nem vagyok köteles ezt így elolvasni. És még így is ilyen sok a rossz komment, azért gondolj bele, hogy 3 kézzel gyomlálsz, ahol tudsz. És... De egyébként nem is azokat, tehát azokat így nem szoktam ki, aki így normálisan fogalmazza meg a kritikáját, vagy úgy tesz föl kérdést, azzal így nincs is bajom. Meg nyilván én is cseszek el egy csomó mindent, persze, tehát így nem tévedhetetlen az ember. De általában nem ezekkel szokott probléma lenni. Tehát itt főleg azok az ilyen frusztrált arcok szoktak megjelenni, aki így valakinek oda akarja kommentelni, hogy így rohagy meg, és arra vár, hogy mikor írsz vissza neki, hogy de miért? És akkor így rádöntheti a fájdalmát. Én meg ezt az elégtételt nem szoktam megadni senkinek. Ez nem is tudom. Az újévi fogadalmam. Gáborral jó nekünk van egy közös rajongónk. Nem tudom, te hányszor tudni fogja Gábor, hogy kiről van szó. De nem tudom, hogy hányszor tiltottuk már, én is egy párszor már meg kellett tennem, és valamilyen mindig visszatér, csak XYZ harmadik fiók. Tiltás XYZ. Ja, de nekem ez nem gond, tehát hogy nekem sokkal gyorsabb letiltani őt, mint neki megírni a kurva hosszú kommentjét, amit egyébként se olvasok el, szóval ez így félig is fair trade. Hát a kriptós arcok TikTok csatornáján ilyen veszély minket nem fenyeget. Decemberben néztem. Figyeljetek. Van TikTok csatorna is? Egy követő volt. Már bekövették? Egy. Én se tudtam egyébként, hogy van. Hát mert ez az, hogy nem... De ez Kornélnak a side projektje, amiről nem szólt senkinek. Na látod, hát érted, a rövid videók, rövidek azok mennek mindenhova fel. Kriptós arcok. Majd mindjárt jól megnézem, az bekövet. Összeszedjük magunkat. Egyébként te követed magunkat? Már hogy te vagy az egy? Ez az, hogy nem én vagyok, tehát hogy ez haladás. Ki az, akit itt az egész Magyarország, és ki az, akit meghódítottunk? Tehát azért nem tudom, de ezt kell nézni. Kornél, ez valami technikai glitch, hát basz meg itt van, nem tudom én, 20 videó, és 5 like. Tehát nem jön ki a látod, tehát én mondom, tehát ezzel röhögök, tehát nem csinálok ebből ügyet. Most lesz egy ilyen új kurzusod, hogyan csináljunk virális videókat TikTokra. Így, és hogyan szerezünk egy hét alatt 10 000 feliratkozót, vagy nem. Igen, de egyet biztos garantálunk, tehát hogy azt megvesszük, hogy... Hát van ilyen is, de egyébként ami durva volt, a Crypteusnál több platformon nyomultunk, és akkor, ugye az 2002-t írunk, akkor kb. 3500 feliratkozónk volt, aztán abba hagytuk a videó készítését, vagy így a rendszeres videó készítését, és képzeljétek el, hogy azt kezdtem el látni, ugye nem újdonság nektek, hogy
kezd folyamatosan bekövetni engem a Crypteus, és akkor tudod, nem mi vagyunk azok, de hát csak követ. És bazdmeg nézem a videóit, és akkor ilyen 20 000 megtekintés, meg 50 000 megtekintés, nekem sosem volt annyi. És Ez bazdmeg hol? TikTokon? TikTokon, aha, és a klónok bakker sokkal nagyobbakat mentek, mint De a mi tudnak olyan sajátunk. nézettséget is vásárolni, szóval ez nem feltétlenül igaz. De az is sokszor van egyébként, hogyha riposztolsz egy tartalmat, és a riposzt az sokkal nagyobbat megy, mint az eredeti. Úgyhogy nincs rajta semmi módosítás. Tehát De ez durva. Ezért TikTok algoritmus útjai kifürkésztelhetetlenek. Igen. Na jó, hát izgalmas lesz a 2026-os év, az biztos. Én valami olyasmire számítok, hogy is van, hogy egy dolog biztos, a változás. Tehát, hogy biztos, hogy fogunk megtapasztalni olyan dolgokat, amiket korábban még sosem, és hogy szerintem kb. Erre kell felkészülnünk, hogy itt aztán biztos, hogy lesz lejtmenet is, meg felfelé menet is, viszonylag gyakran, és mindig csak vakarjuk majd a fejünket, hogy ez miért történt, meg az miért történt. Aztán levonjuk jól a tanulságokat, aztán 2 kanyarral később valami teljesen mások miatt megint egy új tapasztalatot levonhatunk majd a sztorinak a végén. Úgyhogy valószínűleg az egy, ha befektetőként gondolkozunk, akkor talán ez egy jó megoldás lehet, amit Attila javasoltál, hogy egy olyan stratégiát felépíteni, ahol kis lépésekben érdemes előre haladni. Ha meg valaki úgy van vele, mint ahogy én is, hogy én inkább ilyen hosszú távú holder vagyok, akkor ezeket így végignézzük, időnként anyázunk egyet, meg időnként fogjuk a fejünket, hogy ez most miért megy, időnként beszélgetünk majd róla tök jókat, hogy mindenki elmondja, hogy szerintem miért történik így a piacon, meg hogy mi várható. Aztán meg majd nézzük, hogy ez való élet meg mit hoz az életünkbe. Hát meg talán így most egy pillanatra így feljött ez nekem, hogy ezek a podcastek sokszor azért jók, majd lehet, hogy egy ilyen 5 év múlva visszanézzük, hogy a jelenlegi állapotnak egy ilyen naplózása, hogy akkor most mi a helyzet, ki mit érez, hogy érez, mert annó, amikor csináltunk például Druszával podcastet, már akkor is így annyira durva, hogy visszahallgatni az akkori gondolatokat, az akkori történéseket, hogy baszki, tényleg 2022-ben, meg 23-ban ez volt, és atya úristen, de réginek tűnt, de közben csak 2 év telt el, és hogy annyi minden történt azóta, és annyi minden változott az emberek fejében, a mi fejünkben is. Tehát nagyon érdekes amúgy, hogy így ezeket így dokumentáljuk, tényleg olyan, mint egy videónaplózás. Abszolút, ez tök jól fogalmazod meg, és talán ez a legjobb, amit mondtál, hogy a hangulatot. Tehát nem is a tudást, hanem inkább a hangulatnak a leképezése ez. Tök izgalmas. Egyébként azt tudjátok, hogy most már több mint egy éve naplózunk. Tényleg? Wow! És azonnal jöttem rá, amikor kinyitottam még itt az újabb naptára, meg a tavalyi, tudom, old school vagyok, majd papíron is dolgozom, mindjárt ezt engedjük el, és akkor lényeg az, Attila, nekem az AI mit adott? Papírral leput apám. De 27-ben már majd megnyitom azt a kis applikációt bal alul. Na mindegy, szóval a lényeg az, hogy kidobta azt, hogy január elején voltunk, hol is van ez? Ide van, hogy január 6-án a második felvételre, még akkor stúdióban közösen találkoztunk. Az arénában voltunk. Igen, hogy január 6-án második felvétel a kriptós arcoknak. Szóval decemberben vágtunk bele a Let's Show-ba, tehát már több mint egy éve napunk. És a legújabb fejlesztésünk 26-ra. Megint hallhattátok. Srácok. Minél többször használod ezt... Az épület mennem kell, jaj, de kár, sziasztok! Minél többször használod ezt, Kornél, annál jobban megtérül a befektetés. Járjon ez az eszélyben. Köszönöm szépen. 80-as évek matinéja, vagy nem tudom mi ez. Tehát, hogy... Szerintem ez a baseball meccseken az, igen. Ez a baseball meccs, igen. Ez az régi honos magyar sport. Nem tudom. Viszont van még egy téma, amit nem kinyitni akarok, meg már érintettük is, de hogy bezárni. Bezárni nem tudom, tenném, de nem tudom, de hogy a 26-os évnek egyik érdekes szösszenete lesz ez a validátoros sztori itt Magyarországon, tehát hogy az így biztos, hogy fogja borzolni a kedélyeket, meg fogjuk látni, hogy milyen irányba megy ez az egész, amiről csak nagyjából sejtésünk van, meg nyilván jogszabályi leírások, meg stb., de hogy
az egy meghatározó dolog lesz így a magyarországi kriptózás életében, hogy akkor ezt most hogyan kell értelmezni, meg mi lesz a gyakorlati megvalósulása. Meg hát ugye azt se felejtsük el, hogy erre hogyan fog reagálni a nemzetközi kriptoszolgáltató piac, hogy hogyan fogja ezt majd lefordítani a saját nyelvezetére, és ahogy látszik, már mindenki kb. Máshogy áll hozzá. A felvétel előtt beszélgettünk, hogy a különböző szolgáltatóknak mi a hozzáállása, de hogy ez így a mindennapi életünkben egy nagyon meghatározó lesz szerintem. És főleg, hogyha kivétre hajazunk, vagy kivétet szeretnénk megvalósítani, akkor meg mindenképp. Ez sokat elárul, ez a reakció. Igen, hát most mély csönd. nem nagyon tudunk szerintem most hozzátenni, hiszen most beléptünk abba az évbe, ahol ők már úgy elvileg aktívan, meg is van az első jelentkezőnk, validátorunk, tehát létezik. Aztán most ott tartunk, hogy és akkor lássuk azt a validálást, hogyan fog ez megtörténni, kivel fog már ténylegesen majd szerződni, és mikor, és akkor kivel lesz az a szerződése, egyébként meg gyakorlatban, hogy lesz majd a reakció a bankok részéről, hogy akkor most már valaki első merészember előrefutott és megpróbált kiutalni egy ilyen papírral, akkor erre a bank hogy reagált. Hát szerintem ez is egy ilyen, igen, tehát érdekes rész. Pont ma most, amikor fölvesszük, ez január 5-e van, a Glázer Anitával csináltam pont egy ilyen 1 órás videót, hogy éppen most hol tartunk, de nyilván ezt a videót lehet majd update-elni, vagy ezt a témát, hogy mi is beszélgetünk ezekről folyamatosan, mert most egy abszolút tanuló fázisban vagyunk, mert egy új dolog lép be ebben a magyar rendszerbe, és meg kell vele tanulni együtt élni. Ugye vannak kategóriák, van, amit meg tudsz változtatni, hanem változtass, amit nem tudsz változtatni, azt elfogadod, és hát valahogy nyilván megpróbálod a saját pontodat, helyedet megtalálni ebben az egészben. Ez egy folyamat, ez most egy újabb kihívás itt a magyarok meg ezen a területen, de nem ez volt az első, nem ez volt az utolsó, és világ különböző pontjain más kihívások vannak, most nekünk éppen ez dobta a gép. Nekem csak egyetlen egy hozzáfűzni valóm van. Ez az egész balhé már igazából fél éve megy, amikor is egy témát úgy akarnak szabályozni, hogy előbb elkészül a szabályozás, mint hogy megértették volna a témát. Ez az én véleményem, not financial advice. Félkész rendszerekkel akarunk megcsinálni egy olyan dolgot, ami 2026-ban még nem működik. Tehát hadd ne akadjak ki még jobban ezen. Őszintén, ez annyira ilyen tipik magyaros működés, ami most történik, hogy igazából még nincs készen semmi, de már amiatt kell aggódjunk, hogy mi van, hogyha megbüntetnek, miközben az önhibánkon kívül nem működik az a backend rendszer, aminek már működnie kéne. És amúgy is mi értékelnek be egy privát szereplőt, amikor ezt amúgy közszférán belül is meg lehetett volna oldani, de mondom, én nem akarok itt már nagyon belemenni, majd kirédzselem magam egy videóban. Hát figyelj, az egész validátoros működésnek így nincs értelme ezen a szinten. Tehát ami kiderült, hogy ők mit csinálnak, gyakorlatilag egy semmit. Tehát, hogy a bank nem 5000 forint plusz áfáért én is csinálnám ezt a semmit. Nekem ez olyan, mint ezért is majd befeszül valaki, ez olyan, mint az iparkamarában a tagdíj. Hogy tudod így? Kifizetem, mert egyébként megbüntetnek, de nem érzem az árértékarányú transfert itt a sztoriban. Szóval, hogy ez a validátor, én azt gondoltam, hogy tudod, ezzel majd így legalább nő a banknak, vagy csökken a banknak a kockázata, vagy az ügyfélnek a kockázata, de lószart, semmi erről nincs szó. Tehát gyakorlatilag ez egy nyugta. Ugye ezt mondtam már nektek, hogy amikor az USA-ban próbáltunk így a Crypteus kapcsán belépni, meg így érdeklődni, hogy mi a helyzet, akkor főleg az ilyen validátoros dival kapcsolatban, most így mondom, source of fund kérdésével kapcsolatban, akkor azért sok mindenkivel tudtam beszélni, és ott például ez tök jól működik, ez a struktúra. Tehát, hogy ott a Coinbase az automatikusan kiállít egy ilyen igazolást, amit a bank elfogad, és innentől kezdve olyan probléma, mint nálunk, hogy beutalsz egy lóvét a bankba, és akkor felhúzza a szemöldökét a bank, és A kérdez, B automatikusan visszaküldi a lóvét. Tehát, hogy ami kriptós tranzakció, azt köszi szépen nem kéri. Ott meg automatikusan befogadják, mert küldi a Coinbase az alátámasztó doksit.
Persze, de az tök más sztori, tehát hogy ott nem egy harmadik fél van, aki a kettő között Abszolút. áll, és nem tudja se azt, Ja. hogy itt mi van, se azt, hogy itt mi van, hanem így az van, mint egy ilyen relé, hogy így kaptam egy infót, átadom az infót. És se nem, tehát ez úgy validátor, mint én. Hogy így, hogyha valaki így üzen valamit, szoba egyik végéből, elmondom a másik végébe, semmi hozzáadott értékem nincsen a sztoriban. Tehát, hogy komplexebbé teszem az egész folyamatot. Ami tudjuk mennyire szükséges. Remélem egyébként, az még én azt hittem, hogy ez csak poén, de az ISF-ben tényleg ez van, hogy ezek az infók egyébként majd e-mailen keresztül mennek. Mi? Ja. Tehát nehogy ez itt, hogy van egy API gateway, vagy blokkláncon, vagy e-mailben. Ne! Majd csekkoljátok le. És Ezt sokkolódjatok. most fölírom, bazd meg. Már bocsánat. Szóval, hogy nem azt érzem ebben, hogy ez nagyon át lett volna gondolva, vagy olyas valakit bevontak volna, aki így ért ehhez az egészhez. Tehát, hogy ennek lenne értelme, úgy, ahogy a Kornél is mondja, az amerikai példánál, meg Szingapúrban is így működik egyébként, meg Dubajban is így működik egyébként, szóval nem a validálással van szó, vagy nem a validálással van gond, mert hogy egyébként ez fehéríthetné, meg gyorsíthatná az egész folyamatot, csak ez nem validálás. ez a nagy különbség. Az meg, hogy milyen okokból jött létre, abban meg már bele sem menjünk, mert ezért. Nem tudom, hát ha elbírja a podcast, akkor szerintem lehet, Nem azt akartam, én csak a működés... Az se. Ne legyetek már snowflake-ek, nem kell félni. Valamiért elment a netem, gyerekek. Minden majd máskor. Kornél meg a tudja. Csak most állt meg itt a fekete Volga előttem. Na, nyugodj. Nem hagytad úgy a tüzet, nézd már meg, légy szíves. Tehát... Hát jó. Ez már égő. Mindjárt jön valaki, és elviszi Lasszikát kávézni. Azért mondom, itt van a fekete Volga. Ha 40 évet késett, de itt van. Nem a Volga van ott, hanem csináltál olyan videót, hogy rátörte a tek az ajtót, vagy nem is a NAV törte le. NAV volt. NAV, igen. Hát csak annyi, hogy ez a működés kísértetiesen hasonlít egy keleten lévő nagy országnak a működésére, ahol a gázszolgáltatást oldották meg hasonló módon, hogy beékeltek egy privát céget, aki igazából minden egyes tranzakcióból nyerészkedik, de nem akarok ettől többet mondani, aki érti. Japán! Na jó, de az gáz. Fuck it, I'm done. Ja, szóval így nem igazán. Én azt gondoltam, hogy ez az egész validátoros téma, ez így évvégére le fog csöngni, és így januárban már úgy fogunk neki menni, hogy ők már így egyeztettek kb. Mindenkivel, és mindenkivel így ledílezték, hogy akkor... Mert egyébként van ehhez hasonló működés Európában máshol is, csak ott 3 nap az átfutása egy ilyen tranzakciónak, ami nyilván egy rakás szar, tehát úgy semmi értelme nincs, úgyhogy blokklánc meg azonnali elszámolás lenne. Mindegy, ez csak ilyen side note. De hogy így, én azt hittem, hogy ennek az egész sztorinak már ez le fog ez már januárban nem is lesz téma. Beépül az árba, aztán a kriptotőzsde vagy lenyeli, vagy nem. Aki piacot akar szerezni, az lenyeli a tranzakciós költséget, aki meg nem, az meg ráhárítja az ügyfélre, aztán csókolom, a bank meg nyilván ráhárítja majd az ügyfelekre, és most egy 5000 forintos, most 5000 forintról tudunk, de valójában mennyi lesz, azt még egyáltalán nem lehet tudni. És akkor ezt a költséget, ezt ugyanúgy, mint a banki tranzakciós költségek megnövekedését, azt így beépíted így az életedbe, és akkor nem 10 000 forintokkal fogsz DC-ázni bitcoinba, hanem egyszerre kiutalsz többet. Tök szar, meg ez egy visszalépés, de ez van, és akkor, de még ez sincs. Most így az van, hogy így majd lesz valami valamikor, majd valaki csinál valamit, addig meg így lebegünk a limbóban, hogy akkor most ez lehet, vagy nem lehet, mert hogy egyébként így, mit mondtál, X-Lex? Vagy hogy hívják ezt? Aha, igen. Ez nagyon tetszett, ez az állapot. Az X-Lex-ben lebegünk. Ja, igen. Egyébként azért is érdekes, amit mondasz, mert hogy teljesen igazad van, hogy annak idején, amikor a Crypteusznál nagyon benne voltam ezekben a folyamatokban, ugye Anitáik még mindig csinálják, de hogy ott egy normális átvilágítás, amikor teljesen átvilágítjuk az illetőt, az minimum 2-3 hetes folyamat. És akkor az tényleg át van világítva. Tehát, hogy
az akkor minden egyes forint fillér látszik a struktúrába, és akkor azt mi végig nézzük. Ha ilyen gyors csekkolás van, az kb. Az utolsó néhány tranzakcióra van lehetőség azt lecsekkolni, hogy az érintette is. Ami a legdurvább, az az, hogy a nagy cégek, akik ezzel foglalkoznak, most nem mondok nevet, akikkel mi is kapcsolatban voltunk, ők is elmondták azt, hogy igen, tök jó, de ugye ez egy adott pillanatra vonatkozik. De jellemzően abban a pillanatban még nem tudjuk, hogy az egy illegális tevékenységgel érintett tranzakció-e, vagy sem, hiszen az majd egy év múlva, vagy lehet, hogy másfél év múlva derül ki, amikor visszafejtik, hogy akkor bakker, ez lehet, hogy ez is érintett volt abba a történetbe. Ja. Tehát, hogy az éppen prompt elemzés, azzal meg ez a probléma, hogy persze megnézi, hogy a eddigi tudásunk szerint, de hát attól még lehet, hogy 2 nappal előtte volt egy illegális tranzakció, és akkor abból csorgatnak bele lóvét, vagy azon keresztül mossák az adott tárcán keresztül. Szóval ez nem olyan egyszerű történet. Ja. Bár azt gondolom, hogy így a MiCA engedéllyel rendelkező kriptotőzsdékre bejuttatni illegális forrásból pénzt, ez egyre nehezebb lesz. Tehát, hogy így eleve ott megtörik az egész ilyen illegális forrásból származó sztori, hogy mondjuk egy Bybit.eu, vagy egy Crypto.com, aki MiCA licenszel rendelkezik, az honnan fogad be pénzt egyáltalán. És egy csomószor egyébként a Bybit.eu most is azt csinálja, hogy visszadobál teljesen legitim, teljesen legális pénzösszegeket. Kb. Olyan forrásokat is visszadob, hogyha valakinek olyan típusú vállalkozói számláról érkezik a pénz, amit ő egy veszélyes szektornak tart, tényleg, akkor így, és azt mondja, hogy bocs, te nem utalhatsz be. Tehát, hogyha ezen a ponton, a belépési ponton, amikor fiatból konvertálsz kriptóra, az egész egy annyira szűk keresztmetszet, hogy rohadt nehéz egyébként ott illegálisan bármit bepussolni így a kriptotőzsdére, akkor most a kifelé vezető úton ott most mit is vizsgálnak? Érted? Tehát annyira ilyen kifacsart ez az egész logika, hogy most akkor ők mit is csinálnak elméletben, gyakorlatban meg még ennyit se. Szóval mindegy, befejeztem, mert ugyanazt a csontot, meg ugyanazt a gittet rágjuk szerintem egy hónapja. És, hát nyilván azért, mert hogy érint mindannyiunkat, azért beszélünk róla ennyit. És mindig egy picit hozzáteszünk valamit. Persze, csak hogy így kívülről nem tudsz ennél többet mondani róla, mert hogy így nincsen senki, aki így a másik oldalon érdemben tudna reagálni erre. Hát állítólag már van, tehát hogy a honlapjuk szerint is van egy e-mail cím, és minden e-mailre válaszolnak, és egyébként hallottam, hogy már válaszadások történtek, tehát hogy valami kommunikáció már legalább van, és ez tök fontos. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz a gyakorlatban, de hogy minél többet beszélünk róla, annál több gyakorlati kérdés jön fel, és minél inkább jönnek a válaszok, még több kérdés merül fel a kapott válaszok ez alapján. volt igazából a teljes validátor sztorival is. Mindenki várta, hogy jön a validátor, és az majd megold egy csomó kérdést. Persze megoldott 1 vagy 2 kérdést, és helyette csinált 10 nekünk. Ja, így. Ez tök jó. És az a baj, hogy most nem akarok én itt a negatív lenni a csapatban, de hogy szerintem ez a tendencia nem a mostani időszakban fog változni. Tehát, hogy ahogy haladunk előre szépen, ugyanúgy ilyen gyermekbetegségek szerintem ki fognak jönni. Igazából itt nagyon el vagyunk maradva ilyen szinten. És amit ti mondtatok, az teljes mértékben jogos, hogy ilyen gyors átvilágítással igazából csak adunk a szarnak egy pofont, ha őszinte akarok lenni. Nagyjából, ja. De egyébként tök érdekes, mert ahogy ezt így levezettétek, az alapján például tökre megerősödött bennem, hogy amit a Crypteus csinál, az még inkább egyre fontosabb. De én ezt mondtam neked akkor is egyébként, amikor először dumáltunk erről, hogy mivel foglalkoztok, meg hogy ennek majd AI támogatása lesz, meg gyorsul, meg mit tudom én. Mondtam, hogy szerintem ez elkerülhetetlen lesz a jövőben, hogy ilyen szolgáltatók működjenek. Csak ez nem egy olyan szolgáltató. Ja, igen. És ez tök érdekes, mert én is kb. Azt gondoltam, hogy olyan típusú szervizeket fog adni, mint amit a Crypteus adott, de hát ezek alapján lehet, hogy majd idővel az lesz, ahogy mondod, Lasszika, hogy majd egy év múlva eljutnak idáig, hogy akkor valamilyen típusú szervizük is lesz, de hogy pont a MiCA kapcsán, meg amit mondtál Gábor, hogy bemenetkor is már ez probléma, ez
az pont az ilyen, az olyan típusú szolgáltatásokat fogja előhozni, aki elmagyarázza a Mika tulajdonosnak, hogy az most illegális tevékenység, vagy nem illegális tevékenység. Mert az, hogy valaki olyan szektorba megy, az még nem biztos, hogy illegális tevékenység. Ami mondjuk ilyen kérdéses, nyilván nem fegyverkereskedelőről beszélek, mert az egy different story, de hogy vannak azért szürke zónák, amire csak azért, hogy az adott ügyintéző ne kapjon nagy feladatot, meg ne szívassa meg magát, inkább azt mondja, hogy no go. Ja. És akkor lezárja a kérdést. Pedig az csak szürke, tehát hogy ott lehetnek illegális, meg legális tevékenységek is. De azért milyen szép, hogyha belegondolunk, hogy itt a banknál, ha kriptóból utalsz, az volt a red flag. Tehát, hogy akkor azért tudod ilyen és már jutottunk oda, hogy ha kriptósnak be akarsz utalni, melyik szektorból jöttél? Tehát most már a kriptós is talált ugye nagyobb red flaget magánál. Sőt, hogyha én Mikás platformra akarsz regisztrálni, egy csomószor megkérdezik azt, hogy mi a foglalkozásod, alkalmazott vagy-e, van-e állásod, mit tudom én, és ott is vannak olyan típusú foglalkozások, ami red flag, és ami után nem engedik megcsinálni a KYC-t. Ez tökre nem kimondott, de tapasztalati úton tudjuk, hogyha valaki autókereskedőként akar regisztrálni, akkor a legtöbb Mika licenszel rendelkező kriptotős, de azt mondja neki, hogy köszönöm. És ne kérdezd meg, hogy miért, tehát így nem az van, hogy így van erre egy ilyen mondás, hogy azért, mert nem tudom, ezt így kockázatosabbnak minősítjük, vagy mit tudom én. Ez van, kész. És ez egy működő sztori. És ez még nem is beutalás, ez csak a regisztráció. Azt nem is tudtam, mert azt még elfogadnám, hogy valaki jachtkereskedő, mert egyébként a jachtbiznisz... Rockkereskedő. Az már régen is problémás terület volt, mert ott áfával okoskodtak, meg mit tudom én, mivel még okoskodtak annak idején. Azt még azt mondom, hogy megérteni. Ugyanúgy a jachtokkal. Nyilván. De hogy autónál... Nem tudom, mi lehet. Éveleje megtörtént, beléptünk ebbe a kemény, már előre olyan keménynek ígérkező 2026-ba, de hát mi történhet velünk? Oda nézzetek, fölpörgeti DJ Kornél itt a kedélyeket. Lacika táncol, de igazából lekapcsolta a felvételt, mert vállalhatatlan, ahogy mozog, de Kornél azért bólogat rá. Én is próbálom, főleg hajva mutat, mint a rockkoncerteken, hogy hogyan rázzuk a kemény zenére. Szóval 2026, ez egy ízelítő volt, hogy milyen lesznek a kriptós arcok. Ugye elköszöntünk 2025-től, szerintem ott rendesen felszívtuk magunkat, megedzettünk, így mi történhet velünk ugye 2026-ban? Például azt, hogy tudok valamit tutira ígérni, megduplázzuk a TikTok követőinknek a számát, mert ebben hogy egy van TikTok csatornánk, tehát nyomásodan nézzétek meg, hogy tényleg éle az a csatorna, és akkor párosodjunk olyan értelemben, hogy egy párja legyen annak az egyes számnak, a max követőt, Kornél fölhypolta a csatornát, én ezt azt mondom, hogy húzunk rá egy all-int, és akkor duplázzuk meg 2026-ban a TikTok követők számát. Egyébként ugye ebből a műsorból kiderült, hogy már több mint egy éve nyomjuk a kriptós arcokat, ez most nem egy ilyen jubileumi adás lett, mert most már több mint egy év eltelt, de minden esetre köszönjük szépen nektek, hogy ugye eddig is követétek, hogy föliratkoztatok, hogy most kapott kedvet, mert beleszeretett Kornélnak a hangi effektusaiba, amit az AI segítségével és egy kemény budgettel ugye megtolta a decemberi hónapban. Oda nézzetek, de ilyenek mind-mind várhatóak, csattanok és puffanások, tehát szerintem lejjebb, de feljebb nem tudunk menni, olyan ez, mint a kriptópiac jelen pillanatban oldalazunk, de lesz ebből még kitörés szerintem Kornél újabb csemegékkel és harsonákkal készül majd a februári adásra, ami a farsangi adás lesz, hogyha úgy tetszik. Szóval zárnám akkor szerintem ezzel soraimat, iratkozzatok fel, hogyha továbbra is szeretnétek tőlünk ilyen tartalmakat, elfogadjuk a lájkot is, hogyha tetszik, és természetesen kommenteljetek, hogy mi az, amit szeretnétek 2026-ban tőlünk, mi az, ami tetszett, mi az, ami kevésbé, meg az, hogy legyen akkor kártyavetés Kornél részéről, hogy végre tisztázódjon, hogy mi a franc lesz 2026-ban. Ezt én a saját nevemben is megköszönöm nektek, a kritikus tömeg, a 15-szöröse, a titkok feliratkozóinknak a 15-ös szám összegyűl, amit ugye Kornél mint álomplafonnak belült ide. Szóval köszönjük szépen a figyelmet, találkozunk a következőben, sziasztok!